Mi a top 3 kedvenc magyar filmem? Bár láttam nagyon sok tényleg jó magyar filmet, nekem attól lesz a kedvencem egy film, hogy milyen érzések kötődnek hozzá. A legtöbb igazán jó magyar film általában nagyon szomorú vagy nehéz témáról szól, és az érzés, amit én keresek egy filmben, amitől nekem a kedvencem lesz valami, az nem más, mint a nosztalgia. Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast, magyarul tanulóknak. A mai epizód témáját egy kedves vizslatag kérte Patreonon. Nemrég egy posztban megkérdeztem a tagokat, hogy miről hallgatnának szívesen podcastot, és milyen szinten, úgyhogy nézzük is Mária kérését. B2-es szinten kérte ezt a részt, és az volt a kérdése, hogy mik a kedvenc magyar filmjeid, és miért. Arra gondoltam, hogy a top 3 kedvenc magyar filmemről fogok mesélni. Egyáltalán nem volt nehéz, azonnal tudtam, melyik 3 filmről lesz szó, és a sorrendet is. Az első a listámon egy új vígjáték, amit tavaly ősszel mutattak be a mozikban. Az a címe, hogy Futni mentem. Arról szól röviden, hogy az egyik főszereplő anya a férje halála után elhatározza, hogy a 3 lányával együtt lefutja a maratont váltóban, mert ez rajta volt az apa bakancs listáján. Senki nincs formában a családból, de együtt elkezdenek edzeni, készülni a maratonra. Közben pedig betekintést nyerhetünk mindhárom már felnőtt lány családi életébe és problémáiba. Egyébként ez egy cseh film magyar adaptációja Herendi Gábor rendezésében. Én nem láttam a cseh verziót, de azt olvastam, hogy van különbség, és csak az alapkoncepció ugyanaz. Nagyon jó kritikákat kapott a Futni mentem Magyarországon. A legtöbb ember ugyanazt érezte, amit én, hogy végre egy jó magyar film, amire már rég nem volt példa. Egy időben követtem Facebookon az infókat a filmről, mert mindig posztolták, hogy már hányan látták a mozikban, mert a nézettség nagyon gyorsan rekordot döntött, 2024 legnézettebb magyar filmje lett, és a kommentek is 90%-ban pozitívak voltak. Azért is különleges film, mert nagyon jó magyar színészek játszanak benne, és ez egy független finanszírozású film, állami támogatás nélkül készült, és mindössze 20 nap alatt forgatták le az egészet. Voltak jelenetek, amiket elsőre tökéletesen felvettek, és nem is vették újra. Meg hát idő sem volt igazából, úgyhogy ügyesnek kellett lenni. Szerintem nagyon nehéz tényleg jó vígjátékot csinálni, nem egy egyszerű műfaj. Nagyon rég láttam jó magyar vígjátékot, amivel kapcsolatban azt éreztem, hogy ezt biztos, hogy meg akarom nézni még egyszer. Pont Magyarországon voltam látogatóban, amikor kijött a Futni mentem, és moziban láttam itthon anyukámmal. És feltűnt, hogy percenként nevet az egész mozi, és mindenki jól érzi magát. Én egyszer kicsit sírtam is, mert volt mélység, komoly téma is a filmben, de nagyon vicces kis könnyed vígjáték volt, tele igazi magyar kulturális dolgokkal, ami nekem hiányzik, mert már nem élek Magyarországon. Úgyhogy minden, amit meséltem a forgatási körülményekről, és a nosztalgia faktor hozzájárult ahhoz, hogy az első helyen legyen nálam ez a film most. Azt tudom, hogy Magyarországon már fenn van Netflixen, ott meg lehet nézni. Sajnos ebben mindig nehéz segítenem nektek, hogy mit hol tudtok megnézni, mert országonként változik, hogy mi elérhető melyik streamingen, úgyhogy remélem megtaláljátok valahol, mert szerintem megéri megnézni. A második a listámon a Mindenki című film. Ez egy 2016-ban bemutatott magyar rövidfilm Deák Kristóf rendezésében, ami elnyerte a legjobb élőszereplős rövidfilmnek járó Oscar-díjat. Ennél nagyobb nosztalgia, mint ez a film, nekem nincs. A film 1991-ben játszódik egy általános iskolában. Egyik főszereplőnk a 10 éves Zsófi, egy új iskolába kerül, és bekerül az iskola kórusába is. Elsőre minden jónak tűnik, aztán kiderül a kórusvezető Erika néniről, hogy nem olyan kedves, mint amilyennek látszik. Ezerszer láttam már ezt a filmet, és ezt még a férjemmel is megnézettem. Szegény, nagyon sajnáltam őt, mert ő szeret csendben nézni filmet, én meg szeretek beszélni, és kb. Percenként leállítottam a filmet, hogy elmagyarázzak valami kulturális dolgot, vagy meséljek valamit, ami az én iskolámban is így volt, mint a filmben. Én a 90-es évek végén jártam általános iskolába, és én is énekzenei általános iskolába jártam, és énekeltem az iskola kórusában, és mi is jártunk versenyekre, és nagyon komoly volt az éneklés,
emiatt is nagy a nosztalgia faktor, de minden más is, a ruhák, az iskola, a bútorok, a játékok, amiket játszottak a gyerekek a szünetben, kiráz a hideg, ahogy rágondolok. Tényleg egy időutazás nekem ez a film. Van egy kórusmű is benne, amit gyönyörű, nagyon szeretem hallgatni, és a mondani valója is mély, nagyon fontos témát érint, egy régi rossz pedagógiai szemléletre világít rá, ami tanárként nekem is ugye szívügyem ez a téma, hogy beszéljünk arról, ami már nem működik, és hogy ne a teljesítmény legyen a tanulás, gyakorlás hajtóereje. Ezt a filmet mindenki megtalálja a YouTube-on, írjátok be a keresőbe, hogy mindenki film, és van hozzá angol felirat is. A harmadik film a listámon az Isten hozta őrnagyúr. Ez egy 1969-ben bemutatott magyar filmszatíra Fábry Zoltán rendezésében, Örkény István Tóték című kisregénye alapján. A Tóték kötelező olvasmány volt az iskolában. Őszintén nem emlékszem, hogy elolvastam el, de többször is láttam a filmet, és csak így annyira magyar életérzés az egész, nem tudnám pontosan megfogalmazni, hogy miért. A két főszereplőt játszó színész is zseniális, Sinkovics Imre és Latinovics Zoltán, csodálatos művészek voltak, több díjat is nyertek, ami a legjobb magyar színművészeknek jár. Sinkovics Imrét a nemzetszínészének is hívják, és ő szinkronszínész is volt, és az ő hangja a félgyerekkorom, ő volt Mufasa szinkron hangja az Oroszlán királyban, és Törpapa hangja a Hupikék Törpikékben. Úgyhogy már csak a színészek miatt is imádom ezt a filmet, de hát nézzük, hogy miről szól. Az Isten hozta őrnagyúr című film egy faluban játszódik a II. Világháború idején, ahol a tiszteletre méltó Tóth család befogadja a frontról idegösszeomlás miatt szabadságra küldött varró őrnagyot. Az őrnagy elvárja, hogy a család csendben, alkalmazkodva alázattal szolgálja ki, ami egyre megalázóbb lesz az egész családnak, és fizikailag és mentálisan is egyre nehezebb lesz, és Tóthnak meg kell oldania valahogy a helyzetet. Nem akarok sokat spoilerezni, meg kell nézni. A filmio.hu-n elérhető, és van hozzá magyar és angol felirat, de úgy tudom, hogy csak magyar adatokkal lehet regisztrálni. Ez egy fizetős oldal, de kb. $2 ki lehet kölcsönözni, és meg lehet nézni egyszer. Úgyhogy ezt tudom ajánlani, remélem, hogy megtaláljátok. Na, ennyi volt ez az epizód, remélem érdekes volt. A témaötletet köszönöm szépen még egyszer Máriának. Ti pedig írjátok meg a kommentekben, hogy nektek mi a kedvenc magyar filmetek, és ha érdekes lehet hasonló tartalom, akkor szeretettel ajánlom a 26. epizódot, amiben ajánlok 5 magyar sorozatot, és a 32. epizódot, amiben a kedvenc magyar rajzfilm sorozataimról mesélek. A linkeket megtaláljátok mindenhez a leírásban. További szép napot! Sziasztok! The Hungarian with Cici podcast is here to help you learn real Hungarian the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/HungarianWithCici.